Műsorunk, fogadják nagy szeretettel, nagyon készülünk, szerintem már éjszaka nem is aludtunk, és akkor 3 részben fog állni a műsorunk. Az elsőben bemutatjuk a névtánc tudományunkat, egy lakodalmas tudunk eljátszani. Lányok, fiúk, játszunk, ugyan mit is játszunk, kifordulós, befordulós, lakodalmas játszunk. Játszunk lakodalmas! Lányok, ülnek a toronyba, aranykoszorúba, arra mennek a legények, sárga sarkantyúba. Lányok, lányok, szépek vagytok, piros az orcátok, kertben mentek rózsát szedni, fáj a szívem rátok. Lányok ülnek a toronyba, aranykoszorúba, arra mennek a legények, sárga sarkantyúba. Lányok, lányok, szépek vagytok, piros az orcátok, kertbe mentek rózsát szedni, fáj a szívem rátok. Erzsébet asszony, kéreti lányám, szebbiket, jobbikat, kacsú magasabbikat. Mit kerülöd, mit fordulod az én házam táját? Azt kerülöm, azt fordulom a te házam táját, add nekem a legszebbik lányom. Legszebbik lányom, nem adhatom gyöngykoszorú nélkül. Meg lesz, meg lesz. Azt a piros szemes, édes, édes lányom. Megint itt pendek, atyát jól tud mosni, legényre is kacsintani, gazdasszonya javából, nem megy ki a konyhából. És Picipár, jóra viszi már, malovász, Maris, mit csinálsz? Hely, csinosítom magamat, látom a barangómat. Hely, csinosítom magamat, látom a barangómat. És Picipár, jóra viszi már, malovász, Maris, mit csinálsz? Hely, csinosítom magamat, várom a barangómat. Hely, csinosítom magamat, várom a barangómat. Éppen ilyen lányt kerestem, a mennyasszony tetszik nekem. Hát neked csak Karalábé túrosítom, a harcsának sísztel, bajszek. Kis